Budán, a Táborhegy mélyén egy titokzatos alagútrendszer bújik meg, melynek létezéséről csak kevesen tudnak. A szájhagyomány gáztározónak hívja, pedig nem is hasonlít semmilyen ismert földgáztárolóhoz. Igaz, máshoz se nagyon. Se nem bánya, se nem légoltalmi bunker. De akkor vajon mi? Története régen feledésbe merült. És akkor itt lehet látni, hogy milyen szépen ki vannak rakva a boltívek, tényleg is milyen egészségesek még most is. Gondoljatok bele, hogy ezt valamikor az 50-es évek végén építették, és még mindig ennyire jól állnak. Azért van olyan járatrész, ahol jobban be van omolva. Óvatosan. Itt mitől omlik a folyósó? Azért, mert nyomás helyeződik rá, és akkor itt egy kicsit mozoghat az egész. Itt vagyunk most az északi metró alagútnál. Látjátok, itt mögöttem ez a cső, ez az északi metró alagút maga, és nyilván ebből következik az is, hogy van egy másik. Nagyjából 30 méterre innen tőlünk abban az irányban van a déli metró alagút, majd később ezt is meg fogjuk nézni. Ez olyan nagyjából 5,5 méter az átmérője, és csak nem 100 méter hosszú. Ugye ez is az 50-es évek közepén, végén készült, ugyanakkor, amikor a Budapesten a metrót építették. Jó eséllyel még ugyanazok az emberek is építették, ugyanazokkal a gépekkel, ugyanazzal a technológiával. Lehet, hogy óvóhelynek szánták a hidegháború évei alatt? Ez elképzelhető lenne, ám a bunkereknél létfontosságú szellőzőaknáknak itt nyoma sincs. A gáztározónak csak egyetlen kapcsolata van a felszínnel, a bejárati táró. A legérdekesebb része a gáztározónak, ahova most el fogunk menni. Itt a déli metróalagútnak az elejében vagyunk, és ha átkelünk, a végében nyílik majd az a gáztartály, amit most meg tudtok nézni. Úgyhogy gyertek, menjünk, nézzük meg. Itt is vigyázzatok az alján, mert itt is vannak ilyen tüskék. A gáztartály az egész rendszer legbelső része. Több méter szikla választja el a metróalagúttól is. Ez a keskeny folyosó vezet be hozzá, csupán akkora, hogy a tartály darabjai éppen befértek rajta. A gáztartály maga 20 méter hosszú, átmérője 5 méter. A hatalmas fémhordó fala fél centi vastag acél, amit kívülről betont támaszt meg. Az acélfalak közt másodpercekig pattog a hang, ezért a legkisebb nesz is hosszan zeng idebent. Különleges koncertek helyszíne lehetne, ha nem lenne ilyen nehéz a lejutás.
Bármi is lehetett az eredeti terv, végül nem valósult meg. A gáztartály környékétől eltekintve csak a csupasz falakat húzták fel. Az építkezés ezután félbe maradt. Több helyen, így a déli metróalagút elejénél szabadon áll a Dolomit-szikla. Itt nyílt egy keskeny járat a kövek közt, ami annó felkeltette a barlangászok érdeklődését. Az üreget geológusok és barlangkutatók kezdték el vizsgálni. Többségük reménytelennek ítélte a komolyabb feltárást, ezért hamar otthagyta. Pedig csak pár métert kellett ásni a járat végét eltömő törmelékben. 2011. szeptemberében végül sikerült átjutni. Borka Pál volt, aki elsőként mászott be a Királylaki barlangba. A felfedezéskor persze nem segítette létre a lemászást, de ez nem gátolta a kutatást. A következő hetekben több csapat közös munkával átbontott még 2 szűkületet, s ezzel feltárták a ma ismert barlang jelentős részét. A dús, karfiorra emlékeztető borsókő a hévizes eredetű barlangok jellegzetes képződménye. Itt is ez borítja a bejárati hasadékfalát. Ebből lehet következtetni, hogy a járatot egykor termálvíz tölthette ki. A Táborhegy anyaga tűzköves dolomit, ami 200 millió éve a triász időszakban keletkezett. A mészkőnél sokkal könnyebben porlódik, ezért nem szoktak nagyobb barlangok kialakulni benne. A 380 méter hosszú Királylaki barlang ezért is ritkaság. Megkülönböztetett természeti érték. A barlang szűk, igen nehezen járható, de odabent a látvány mindenért kárpótol. A borsókő mellett cseppkövek és göcsörtös heliktitek egymás hegyén hátán. A tiszta dolomit világos, a képződmények változatos színeit az anyagukban lévő egyéb vegyületeknek köszönhetik. A feketét mangán, a vöröses árnyalatot vasoxid okozza. A Királylaki barlang egykor sokkal nedvesebb volt. Nem csak termálvíz, hanem a kőzet repedésein leszivárgó csapadék is alakította. Ezt tanúsítják a medúza-szerű cseppkövek. Ma már nem növekednek, sőt, vissza is oldódnak a száraz levegőben. A keskeny járatokban óvatosan kell mozogni, hogy a barlangász, de főként a barlang meg ne sérüljön. Ahol kicsit tágabb, ott a talajt borító ingatag törmelék nehezíti a közlekedést. Hogy a barlangot megóvják, a barlangászok is csak ritkán, alapos indokkal jönnek le ide. A barlang feltárása mellett a tárók titokzatos múltja sem hagyta nyugodni a kutatókat. Hosszú keresés eredményeképpen végre hiteles dokumentumra akadtak.
az alagútrendszer építésének 1960-ban megjelent műszaki leírására. A szájhagyomány tehát mégsem tévedett. Valóban gáztározót terveztek ide az 50-es években. Aféle kísérleti projekt volt. Az elképzelés szerint a két betoncső lett volna a gáztartály. Ezekben tárolták volna a nagynyomású földgázt. Igen drága megoldás lett volna, de akkoriban a következő világháborútól rettegő hatalom jó ötletnek tarthatta. Mivel korábban hasonló gáztározó nem készült, meg kellett bizonyosodni a mérnöki tervek helyességéről. Ezért a kísérlet első fázisaként az alagútnak csupán 20 méteres szakaszát bélelték ki acéllal, ahol tesztelni tudták a rendszer teherbírását. Mint látható, a tartály kibírta a túlnyomást. A kísérlet tehát sikerült. Ennek ellenére nem folytatták az építkezést. A gáztartó soha nem készült el. Torzóként maradt meg a Táborhegy gyomrában. Létezése évtizedekig államtitok volt. Így feledésbe merült a hidegháborús paranoiának furcsa emlékműve.